Sziasztok! Folytatjuk a kis mini videós sorozatunkat, immáron a harmadik epizódnál járunk. Gyorsan idézzük fel, mi is történt a második rész végén. Ugye, úgy határoztunk, hogy a Hornady és a Hodgdon adatai alapján, hogy a biztonságos kezdő töltetünk kereken 40 fény lesz. Az ehhez várt sebességünk 2529 láb per másodperc. Én ebből a lőszerből töltöttem, időközben kijutottam a lőtérre is, és le tudtam mérni 5 lövésnek a sebességét, ezeknek az adatait látjátok szlopban. A következő teendőnk az az, hogy ezeket az adatokat bevisszük GRT-be. Menjünk a GRT szoftverbe. Ez az a fájl, amivel legutoljára dolgoztunk. Átneveztem közben a fájlt, hogy tükrözze ugye a töltetnek a súlyát, de egyébként a tartalma változatlan. Jó, nézzük akkor, ugye itt 40 grainhez jósolt nekünk 2529 láb per másodpercet, ami látjuk, hogy nem helyes. Mi a teendő? Itt van ez a kis zöld plusz ikon, erre rákattintva eljön ez a ugró menü, amiből föntről az ötödiket, az Add Measurement Results-ot kiválasztva eljutunk ehhez a felülethez, ahol fel tudjuk venni, ahol le tudjuk tárolni a mi mért adatainkat. Először is rákattintok a Charge gombra, ahol föl tudok venni egy új töltetet. Elemszerűen meg kell, hogy egyezzen a valós töltetünk jával, úgyhogy 40 grain lesz. És rákattintok 5-ször erre a plusz shot gombra, mert hogy 5 lövés adatait szeretném eltárolni. És be is gépelem őket. Az első az ugye 27. Másodikunk 2480. Harmadik 3. Negyedik 2462. Ötödik pedig 2474. Jó. Elmentem a módosításokat. Nézzük akkor, mi történt itt. Ugye eltároltuk a mért sebességadatainkat, ami alapján a GRT azonnal számolt is nekünk egy átlag sebességet, ami 2485,2 láb per másodperc, ami egy picit elmarad a várt 2529-től. Hogy el kéne valahogy magyarázni a GRT-nek, hogy ehhez a 40 graines töltethez a helyes sebességadat, ez a 2485, nem pedig a 2529. Hogyan tudjuk ezt megtenni? Ide jöttök a felső viszintes menüsorra, akkor az egyik menüpont, az egeret, akkor kékből sárgára vált, Optimal Barrel Time OBT. Erre ha rákattintok, akkor látom, hogy itt a csőtorkolati sebességünk már helyesen 2489,3 láb per másodperc, amire figyelnetek kell a kronográf távolsága a csőtorkolattól. Ugye ezt, hogyha leveszem nullára, ahogy ezt átírom, folyamatosan változik a korrigált csőtorkolati sebességünk. Hogyha ez itt 50 yard, akkor is más a sebességünk, ha csak 10 yard, akkor is más a sebességünk. Az én esetemben ez 3 yard, 2489,3-mal számol a GRT. Utána rákattintok a Compute OBT gombra, és már látjuk is, hogy immáron helyesen a 40 grainhez 2489,5 láb per másodperc sebesség tartozik. Tehát ez már a helyes adat. Valahogy, ugye a főképernyőn még nem ezt látjuk, úgyhogy valahogy összhangba kéne hozni a kettőt. Nézzük, milyen eltérés van a két képernyő között. Az első, ami szembe tűnik, ez az izentrópikus exponens, K betűvel jelölve, a másik pedig a combustion coefficient, a nagy B kis A betűvel jelölve. Ugyanezeket megtaláljátok egyébként itt a képernyőn is, viszont látjátok, hogy az értékek mind a két helyen mások, eltérőek. Nyilván itt, amit a felugró ablakon, az OBT ablakban láttok, ez a helyes, hiszen itt van összhangban a
töltet súlya és a sebességünk. Ezeket az értékeket kell nekünk ide beírni. Úgyhogy én a K-t, a főképernyőn a K értékét átírom 1,20 229-re. A BA értékét pedig átírom 0,54887-re. Látjátok, mind a két sor sárga dölt-betűssé változott. Most el vannak. Jó, bezárom az OBT ablakot, nyitom. Ismét rákattintok a Compute OBT gombra. Most, hogyha összehasonlítom a K és a BA értékeket, akkor most már helyesen látom őket a főképernyőn is, meg is egyeznek az OBT-vel, illetve, hogyha figyelitek, akkor a 40 grénes töltethez most már a módosított lőport tulajdonságok alapján GRT is azt mondja, hogy a várt sebesség adatunk az 2489 láb per másodperc. Jó? Tehát nagyjából most már képben van a GRT. Nézzük akkor, hogy hogy is néz ki a mi töltetünk. Ugye a sebességünk az elég lassú, úgyhogy ezt mindenféleképpen növelni szeretnénk, illetve itt a nyomáskörben is látható, hogy ez gyakorlatilag hát még ennek a szürke csíknak az aljába épp hogy belelóg. A szürke csík az ugye Pmax -25%, tehát ez semmiképpen nem nevezhető egy erős töltetnek. Úgyhogy növelni szeretnénk a töltetünket. Ugye kicsi az esélye, mivel ezt a 40 génes töltetet úgymond vaktában választottuk, és csak is ugye a biztonságot tartottuk szem előtt, nem foglalkoztunk csőben eltöltött idővel, illetve semmi egyébbel, ezért kicsi az esélye, hogy éppen egy nódon vagyunk rajta. Mi is egy nód, azt egy másik videóban már tárgyaltuk, hogyha valaki nincs annyira tisztában a nódok fogalmával, szerepükkel, akkor javaslom, hogy mindenképpen nézze meg azt a videót. Jó, rákattintok erre a Compute Node Charge Adjustment gombra, ami alapján rögtön számolt is nekünk a GRT, és azt mondja, hogy ha 40 grainről módosítunk tölteten 40,88-ra, akkor a várható sebességünk 2539,6 láb per másodperc lesz, és ezzel kerülünk rá a Node 6-ra. Jó? Itt a nyomásgörbe is változott, ugye, de még mindig jócskán a Pmax -25%-os sávban vagyunk. Jó? Ez a sebesség azonban még mindig nem elegendő, még szeretnénk ennél egy picit följebb menni, megtenni. Ismétlem, hogy ha valaki szeretne félnódokkal számolni, akkor ezt a jelölő négyzetet jelölje be, és kattintson rá a Compute Node Charge Adjustment gombra. Mint látjátok, itt most megint ugye újat számolt nekünk a GRT. Azt mondja, hogy a legközelebbi nódunk, ami most fél nód lesz, 39,93-nál van, ez ugye a Node 6,5, de ha kiveszem a pipát, kattintok rá, akkor azt mondja, hogy 40,88-nál leszünk Node 6-on. Jó? Tehát ha valaki szeretne félnódokkal számolni, kísérletezni, akkor jelölje be ezt a jelölőnézetet, egyébként meg hagyja üresen. Jó, én növelni szeretném a töltetet, a Node 6-ról értelemszerűen fölfelé fogunk haladni, ugye több lőport fogunk használni. A következő nódunk a Node 5. Kiválasztom a Node 5-öt, és rámegyek ismét erre a Compute Charge Adjustment gombra, ami alapján a GRT számolt nekünk Node 5-öt. Az első, ami szembe tűnik, hogy megjelent itt fent is, illetve itt lent is ez a sárga háromszög, illetve itt írja is a szoftver, hogy van egy figyelmeztetésünk. Ha rákattintok, akkor olvasható, hogy a figyelmeztetés ugye amiatt jelent meg, mert hogy ennél a töltetnél már közel járunk a megengedett maximális máshoz. Nem hiba, ugye, hogyha valami nagyon nagy butaságot csinálnánk, akkor itt egy piros halálfej jelenne meg, és nem figyelmeztetés jönne, hanem
error, ugye hibaüzenet, de azért ezt sem szabad figyelmen kívül hagyni. Nézzük akkor, hogy mit számolt nekünk Node 5-re a GRT. Azt mondja, hogy 42,63 grainnél a várható sebességünk az 2640,3 láb per másodperc. Ez már igen közel jár ahhoz, amit szeretnénk, vagy amit én szeretnék sebességet elérni, hogy gyakorlatilag következő lépésem a töltés folyamán az lesz, hogy elkezdek tölteni erre a Node 6-ra, és kipróbálom a lőtéren a 42,63 graines, illetve század graines töltetet. Jó, hogy ne kelljen nekünk itt mindent átírogatni az eredeti fájlban, illetve meg is maradjon az eredeti fájlunk, ezért én most rákattintok erre a create GRT load file piskára, ami alapján, be is zárhatom, ami alapján nekünk ugye gyakorlatilag lemásolta az eredeti fájlunknak a tartalmát, és átírta a töltetet 42,63 grainre. Ugye a hozzátartozó sebességet is beírta 2640 láb per másodperc, és hát mint várható volt, ugye itt meg is jelenik ez a sárga háromszög, és ugye a nyomásgörbe is jelzi, hogy itt azért már a Pmax -15-ös sávban járunk. Jó, a fájlt én elmentem másképp, mert ennek a neve most 40 grain kötőjel OBT, itt a kötőjel OBT-t a szoftver automatikusan hozzápasszintotta a névhez, mégpedig azért, mert ugye ez azt jelzi, hogy ez már egy OBT kalibrált fájl, ugyanakkor ez már nem 40 grain, hanem 42,63, úgyhogy ezt most el is mentem másként. Mai nappal, ahogy 24, 1, egész 63 grain. Jó, így néz ki helyesen a fájlunk, 42,63 grain, OBT kalibrált fájl. Ugye a következő lépés az lesz, hogy ezt a töltetet letöltöm, viszem a lőtérre, kipróbálom, ismét mérek sebességeket, majd visszajövök a GRT-hez, és összehasonlítom a GRT által jósolt sebességet az általam mért valós sebességekkel, és ha szükséges, akkor onnan még tovább finom hangolom a receptemet. Igazából ennyi volt ennek az epizódnak a tartalma. Ha érdekesnek találtátok, kérlek, hogy tartsatok velem a további epizódoknál is. Lájkoljátok a videót, osszátok meg, iratkozzatok fel a csatornámra, és köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!